4 dolog, ami eszembe jut a felnőtt korról. Önálló élet, család, felelősség és karrier. Szerintem a felnőttség nem mérhető évekbe. Attól még senki se válik felnőtté, ha betölti a 18 évet, és hivatalosan elismerik azt, hogy ő felnőtt. Szerintem ez a dolog inkább a gondolkodásban, illetve a meghozott döntéseinkben látszik. Ugyanakkor számomra valamilyen függetlenséget is jelent. Itt nem feltétlenül a pénzbeli függetlenségre gondolok, hanem arra, hogy saját magunk döntünk olyan dolgokról, amelyek hatással lehetnek a további életünkre. Amíg gyerekek voltunk, a szüleink döntöttek bizonyos dolgokról az életünkbe, például arról, hogy hova járjunk iskolába, meg óvodába. Ezzel próbálták befolyásolni az életünket, és szerintem akkortól számít valaki felnőttnek, hogyha egymaga meg tud hozni bizonyos döntéseket, megfontoltan és észszerűen. Tisztában van a döntése előnyeivel és hátrányaival is egyaránt. És szerintem az is hozzátartozik a felnőttséghez, hogy az életünk során adódó problémákat többé-kevésbé egyedül meg tudjuk oldani, illetve az, hogy milyen komolyan állunk hozzá egy problémához, ugyancsak az érettségünket mutatja. Felnőttkor. Szerintem átmenet a gyermekkorból a felnőttkorba, ami azt jelenti, hogy nagyobb a felelőssége az embernek, sőt, önállóvá válik. És egyes dolgokat, amit a gyermekkorban más döntött helyette, mondjuk a szülei, most ő kell döntsön, és meggondolnia, hogy jó határozatot hoz különféle dolgokban, amiben beleütközik. Egy más dolog mondjuk, hogy egy családalapítás, ami megint sok és különféle helyzetek, döntésekkel kell megbirkóznia. Azután jön a gyermek egy családban, ami nagyon sok dologgal jár. Nevelés, ruháztatás, tanítás, és persze sok-sok más dolgok. Szóval felnőttnek lenni problémát hoz maga után. Felnőtté válás. Ez egy igazán érdekes téma. Mindenki ezt az időszakot várja, hogy végre betölthesse a 18 évet, és szabadnak érezhesse magát, vezessen, ihasson, anélkül, hogy megszegjen akármilyen szabályt. De amikor betöltöd a 18 évet, akkor rájössz, hogy még végül is nem is így van, hanem nagyon sok felelősség jár ezzel. Személy szerint betöltöttem a 18 évet, már lassan, mindjárt 21 leszek. Elvégeztem a liceumot, felköltöztem egyetemre, és rájöttem, hogy mindennek vannak jó és rossz pontjai. A rossz az benne, hogy rájössz, hogy egyedül vagy, és egyedül kell érvényesüljél, nem számíthatsz senkire. A jó dolog pedig az benne, hogy éjjel 1 órakor, hogyha te el akarsz indulni, akkor mehetsz, és nem kéri senki, se anyukát, se apukát számon, hogy most hova akarsz menni. Ekkor jössz rá, hogy mit is akarsz igazán, hova tartozol, és mi is akarsz lenni. Felnőtt kor az ember életének az a szakasza, amikor a gyermekkor világát fenntartó hamis feltevések sorra megdőlnek.
A felnőttek pszichés konfliktusai és életük ezzel összekapcsolódó problémái a gyermekkor illúzióitól való nehéz elszakadással függnek össze. 4 alapvető hamis feltevés van, melyekkel a felnőttkor egymásra következő szakaszaiban szakítani kell. Az első az a gyermeki hit, hogy az emberek egész életükben a szüleikkel élnek. A második az a meggyőződés, hogy a szülők segítő közbelépésére mindig számíthatunk, ha a dolgok nem jól mennek. Harmadik, a szülők által nyújtott útmutatásra vonatkozik, azt a hiedelmet tükrözi, hogy mindig egyszerű magyarázatot, megoldást adnak a bonyodalmakra vagy az érzelmi zűrzavarra. A negyedik, a rossz és a halál valójában nem létezik.